What's up guys and welcome back now, and wait a sec, because I bring in my mobile and then we start the stream with Warhammer. Okay, so now we wait a few minutes because I've got something to just a little bit of problem with Warhammer. We'll do it muted. So yeah, once I fix this, I am back. Just a minute guys. So yeah, starting screens here. So yeah, I will be back. Just a short couple of time period. And then I will tell you everything what you should know about this game and why we started on this channel right now. Hi Greenader, I just told that I'm going to do something muted. Na, itt vagyok, csak kiderült, hogy a Warhammernél volt valami kis probléma, mert modpack kellett a launcherbe. Nem is értem, hogy mi történt. Na mindegy. Na, szevasz Greenader. Először is betrakom nektek a képet, hogy lássátok, hogy miről van szó. Itt a Warhammer. Tehát először is a készítőről. Free Content Updates, 30th Anniversary Regiments, 30th Anniversary. Ez a Szegának a 30th Anniversary. Igen. Szóval, beszélve egy kicsit, hogy miért is ismerem ezt a játékot, meg hogy honnan tudok róla. Complete your registration to over access to claim the regiments, blah blah. Game guides. Igen. Tehát ez a játék. A Sega által van itt, és szeretnék kérni egy hangra való visszajelzést. Kép. Ja? Nem, jó. Majdnem el is fejtettem. Szóval a hangra szeretnék most visszajelzést. Hogy a hang az mennyire van rendben. De majd ezt később még játék közben akarjátok, hangosíthatjuk. Hát ugye a Siege-hez van beállítva. És lehet egy kicsit feljebb nyomom a hangot. Ugye megnézzük. Streamlabs-ban. Így mondjuk. Ilyen felesen jó lesz. Szóval, a Total Warhammer, kicsit puskázok Epicről. Ugye mondom, mikor jött ki. Egyébként addig van időm, addig. Szóval Store. És mindent elmondok róla. Total War. Warhammer. Itt is van. Total Warhammer 2021 release date. Ez már így jobban lehet. Igen, tehát a Total Warhammer-t 2021 11-ó 22-én adták volna ki. Ez így lehetséges. Ja. Tehát elvileg ezt a gémet 2021 11-ó 22-én adta ki. És igen, a Sega. A Sega, hogy miről híres, ugye? A Sega híres a strategy gémek gyártásáról. Ők leginkább a történelmi témákban jeleskedtek. És az egyik első gémük is tőlük van. Gémem tőlük van. Az legelső game, amivel életemben játszottam, így komolyan, az a Total War Rome volt a legelső rész, erről már meséltem ugye neked Greenader, és az a game az ugye nyilvánvalóan történelmi alapon volt. A Sega eddig mindig történelmi
körből hozott játékokat. Egyetlen játékok, amiben nem. Ez is egy strategy game, viszont ebben az univerzumban nem ugye, tehát kicsit nehezebb lesz megszokni, mert itt különleges karakterek vannak, ez egy kitalált univerzum. Őszintén szóval, sose szerettem a fantasy játékokat nagyon, nyilván játszottam jó fantasy játékokkal, de ettől függetlenül sose voltak a kedvenceim. Meglátjuk, hogy Sega mit tud nekem mutatni, főleg strategic módon. Hiszen ami itt nehéz, tehát a COS-ba föl van építve egy komplett univerzum, amit Clash Royale-ból is tudsz. Viszont itt nincs. Tehát ez úgy kell majd previews-ni. Tehát ez majd úgy kell hozzászoknom, meg gondolom kurva sok tutorial át venni. Az eredeti Total War-ban kurva sok olyan probléma volt, amit hogyha nem játszottál 10 órát a játékkal, 10 órát bazd meg, 100-at, akkor nem tudtad, hogy miért lúzolod el, és még utána is mindig elúszoltad a campinget. Jó, nyilván ez kb. 20 évvel ezelőtt volt, amikor azt a játékot kiadták. Sega azóta is gyárt egyébként content, de a legutolsó játékuk az a trójai DLC volt, azt hiszem a legújabb Total War Rome-hoz. Mert Total War Rome-ot mindig megújítják új grafikával, stb. Szóval nézzük, hogy mit tud a Sega nekem adni. Lehet egy kis gameplay szükségem van. Total War Warhammer. Tutorial. What's new? Getting started. Tutorial. Camping is... bazd meg. Ugye ez nem leírva van. Ezt nem tudom, hogy látjátok egyébként. Ja, látjátok. Camping introduction. This video is private. És rámentem, és megnyitotta a YouTube-ot. Ezt elvileg nem kell látnotok. Igen, nem is látjátok, hogy kijött a Nerd ajánló. Total War Warhammer-t. Igen, ez csak 2021 lehet. Release date. Igen. Nem lehet, hogy 2016-ban adtak ki játékot, csak az epikézi fasságokat mondogat. Jó, mindegy, nem tudom, majd meglátjuk grafikából. Na. Tehát New Campinget nem akarok kezdeni mindenféle tutorial nélkül, úgyhogy give me something tutorial, bazd meg. Ez így már is rosszul kezdődik, Sega. This video is private. Nem akarok campinget kezdeni. Igen. De éppen nem is bírok semmit csinálni. Jó, tehát nem kapok tutorialt a játékra. Jó. Akkor kezdjünk is egy New Campinget. The Old World. Prepare thyself. Ez nem tudom mi a faszom a thyself. The Old World trembles and the ground snakes with marching armies. For there is naught but war. In the Old World camping, you must make your race supreme amongst the rabble, the usurpers, and many enemies you will encounter as you conquer. This is the ultimate test of generalship and statecraft, with the fate of the Old World and the lands beyond in your hands. Eternal war and fleeting glory are yours to command. Conquer this world. Jó, playable races. The Empire, the Dwarf. Magyarul senki nem playable, az így elég jó. X-Men Chaos Warriors. Miért nem tudok playable? Story Campings. Jó, continue. Nem tudom, most kivel vagyok. Ja, itt kell kivel. Select Faction. Mi történt? Initial Challenge normál, nekem valami easy kéne először. Worf. Na. Hard. Nem biztos, hogy ezzel kéne kezdeni. For many generations, Dwarf prospered, but then their realm was revamped by devastating earthquakes and succession attacks by greenskins and other foes. Még mindig nem tudom megnyitni. Nem, itt be van fagyva. Nem tudok felmenni. High King Thorium plans to retake his realm, slaying every last greenskin in his way. Scores against the Dwarf must be settled by any and all means necessary to keep order. Jó, azt nem olvasom el. Faction leader. Send me to vengeance. I must fulfill my Slayer oath. Retake the realms. Jó, legyél te.
Enable introduction. No. Difficulty. Legyen normál. Ne legyen túl easy, mert én tudom, mit jelent a Sega játékokban a difficulty. És starts. There is Bretonia and Burdox. De azok hártok voltak. Azt sem tudom, miről van szó. By the way. Jó, már megijedtem, hogy nektek is ott van az aktiválja a Windows-t. Na? Igen. Problémába ütköztünk. Tehát a Total Warhammer fogta magát és kifagyott. Jó. Let's restart it. Megesik az ilyen még Nessai-nál is. Igen, és akkor most megint bejön ez a módos izé, nincsenek módjaim. Ja, tehát nem módolom a játékot, ezek a játékok. Ja, mondjuk hát erre nem számítottam, hogy fogja magát és kifagy. A faszba. Jó. De kezdjük újra. Elvileg most láthatok kéne Warhammert. De akkor nem értem, hogy mi a faszért nem látjátok. Sega. Igen, nem már látjátok a Sega által. Ilyenkor mindig szokott lenni egy game intro. És nem néztem végig, ameddig beléptem a gamebe. És kurva néz volt belépni. Igen, it's a game intro. It is a dark age. It is a dark A age, mennyi is bloody felirat. age. De ezt elnyomtam. Felirat nélkül ezt hittem foglalni fogjátok. Sound, graphics, controls, game settings. English, teljesen nincs jó, van text. Jó, campings. Most tudom megint. Igen, most megbírom. Getting started. The introduction. If you are new to Total War, or want to quickly become familiar with the world of Total Warhammer, the best way to learn the game is through the introduction, consisting of battle tutorials and step-by-step guidance covering everything you need to know during the first few turns of camping. The introduction is enabled by the introduction checkbox, a lore section screen. All the characters featured in the introduction have the option available. Tehát ők ezt ajánlják. When beginning Total Warhammer, first select one of our 4 races. Races? 5. Igen. The Empire, Dwarves, Greenskins, Vampire Counts, a Legendary Lord, is your first army. Choose one from the Lord selection screen. Armies and units. Pages. Jó. Nem fogom ezt most végigolvasni, elmondhatlak az titeket, meglátjuk mit az. Na, próbáljuk meg megint. Igen, most nem fagyott ki. Make sure you tell those humies, make sure you tell them good. Make sure you tell them about the king. Mi volt az? Na nézzük, kapunk is egy animációt, a Sega játékban mindig ritka volt az animáció. Bár mondjuk nem, még a 20 éves óta van, is kaptam. Nincs. Nincsen felirat. Pedig elvileg beállítottam a feliratot. Nem értetek. The storms gather again. Írok It megint presents összegyűlnek. a chance for the brave to bring about an age of reckoning. I come to the Dwarf High King as a herald of such times, and so I find myself at the King's right hand. My presence is timely, for dire news comes from the south.
greenskins flock to the banner of a cruel war boss. Now, my liege, Thorgrim Grudgebearer leads a mighty throng from Karazakarak, smashing aside any foes that block our path. If Grudgebearer desires to return the Karaz Angkor to its former glory, then he must rid his lands of vile greenskins. Those gathering within the shadows of Everpeak are a good start. Jó, kaptunk egy intrót, remélem mindent értetsz. Én nem teljesen, mert eléggé szar volt a minőség. Ez tipikus Sega felállás, már által 20 éves Total War-omat magam előtt. Ez most tiszta nosztalgia lesz. No mercy! Ez tudod honnan ismerős. Battlefield kamera. Tessék, kapunk izét. Your forces begin their attack, my lords. See for yourself. Battlefield camera. Move the camera with VASD keys. Orient the camera by holding down the middle mouse button. Change the camera weight. Orient. Ja. Igen. Change the camera height with the mouse. Ez mondjuk furcsa. Ez eddig nem így volt. Change the camera height with the scroll wheel. Hold down shift. Be sure to join Faster the one. fight yourself. The warriors will be greatly inspired by your presence. Orders on the battlefield are issued to units, not to individual troops. Select a single unit by left clicking. Select a multiple units by clicking and dragging. Igen, ezt tudom. Csak ez fura, ez a középső mouse button, és ezt majd lehet, hogy átállítom, ez elég ideges. Ezeket szelekteljem. Igen, és jobb klikkel oda küldöm őket. Ez nem biztos, hogy jó volt ezzel küldeni őket jobb klikkel. Remember as you fight that help and advice is available at your request, my lord. Previous advice can be recalled with the advice by buttons. Ranges are available to provide information. Press the fidget anytime to break up the game, go ahead. Got it. Nem akartam megnyomni a fegyet. Fogalmam sincs, hogy mi történik. Ezeket nem tudom kiválasztani. Ezeket se. Ezek nem az én egységeim. Attack! Show the ancestors that the spirit of the Dawi remains strong. That the Szóval age ez of akkor volt a select reckoning units, has mert az begun. clicking enemy. Igen, ezt nyilván tudom, hogy jön a nosztalgia. Ez egyelőre nagyon nyerés rálunk, mert ezért ez a tipikus taktika, amit szoktam csinálni. Ja, itt double rise kick. Igen, ez még a rómás. Itt van a king, és itt van egy ex-infantry. Nem annyira kaotikus a játék, mint előbb gondoltam. Jó, kurva jól állunk a letölben. Mondom. Ez most a charge. Látszik az a charge? Attack the sides and the rear of the enemy where possible. Their courage will surely Ajaj. pay its Ez úgy, hogyha meghal a king. Mondjuk a king sosem hal meg, ezt tudhatjuk a régi játékokból. Ezek meg itt... Ezek is nyerni fognak. Jó, ez too easy. No, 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 no. Don't be stupid. Flanking soldier fight best against the enemies that are in front of them. Units will suffer increased casualties when attacked from the... The enemy begin to crumble. They run from the battle. Igen, most runolnak. A régi Total War-omban úgy volt, hogyha egyszer runolni kezdenek, akkor néha megállnak. Az újban már nem így volt. Be sure to take charge of the forces you control, sire. Effective command of your army is a skill worth mastering. Igen, ezt mindig csináltam, tehát hogy order selected units to press each position by right clicking and dragging out a formation on terrain. Igen, ezt is tudom, hogy kell. Igen.
Hold the space bar to see units destination while they move. Ah. Space-szal látom, hogy hol mennek a unitjaim. Ez a mouse button-ös izé, ez elég idegesítő, és nehéz hozzászokni a régi ROM játékok után. Ez a unitjaim, ezek itt... Aha, te is velem vagy. Nem, van egy archer, kaptunk egy archert. Azt hiszem kontrollal szelekteljük az összes unitot, legalábbis régi ROM-ban így volt. Itt most helpeljünk neki kicsit. És szerintem randunk. Keep your missile units back from the enemy, my lord. They will be most effective if allowed to shoot from a distance. Hát ezt nem mondott komolyan, hogy a missile unitok distance-ről jók. Ezt abszolút nem gondoltam volna. Ezeket már úgyis ranolnak, ezeket megoldják. Nem, itt vannak még enemik. Tessék, milyen érzés egy total weapon-nél? Szeretjük mindig feltem. Ezt mindig is idegesítettem, amikor automatikusan fire-öltek. Ezt kikapcsoltam általában. Elvileg most randolunk. Igen, látjátok, hiába menekültünk el, ilyenkor újra összegyűlnek. Lords. Igen, a Lord az a most important unit in our method. 10 power units and turn the tide of the battle. Igen, és ha ők meghalnak, akkor a unitjait szomorúak lesznek és vesztik a morát. Tudom, hogy kell. Health, backspace, hol van a... Jó, ne őket üldözzétek oda-oda. The enemy general joins the battle at last. Nashrak fights amidst his mounted warriors. Egyre még odaig sítottam, hogy a líderemet hogy nyomom be. Mobile soldiers on mounts. Ideal for swift maneuvers. Mounted charge can provoke a sudden drop in an enemy's leadership level, particularly when delivered in the flank or rear of a unit. Vulnerable against spare weapons and in prolonged engagements. Jó. Tehát control-a, select all units. De idegesít ez a mouse kurzor. És a leader becsatlakozik, jó. Ezt rohamozzátok kérlek. Itt van az én leader. No. You are not going to do that. Stand your grounds. Aha. Az jónak tűnik, nem olvastam, hogy mit tud, de biztos jó. És ezeket lemészároljuk. Kontrolla. Ez akkor olyan nincs on the side, routed all killed. Close victory, ez neked close volt? You have won the battle, but do not celebrate too much for the gods will look ill upon games so near to defeat. Na, seems chill. Na, ebből most kurva sokat tudtam meg. Seems good. Zöld, ezt mondanám. Ja, seems promising. Ezt mondom. Factions of particular race receive a bonus to diplomatic relations and therefore them to stick together. Jó, és most megkezdődik a rendes kill for corn. Tök kaptunk egy tutorialt, Your ezt elmutatom. sacred peak is secure, King Rajbearer.
The mountains rumble to the sound of your armies marching, yet the threat to your kind has scarcely diminished. Yo, the camping map is the theater, which armies and factions can be created, surveyed, commanded and destroyed. Territory on the map is divided into provinces. Each province contains multiple settlements. Őket kéne megtámadni egyből, látom. Itt ugyanaz a... Nem, itt nem ugyanaz működik. Itt ilyen szar az irányítás. Yeah, treat your kind as... Igen. The lands around here remain infested with filthy greenskin scum. See for yourself. Yeah, they are criminal scum. So move the camera with WASD keys or by holding the middle mouse button and dragging. Yeah, ez nagyon szar. Jó, zoom in and out by scrolling the mouse wheel or by using the Z. Jó, nyilván ezt fogjuk használni a mouse wheel-t. Examine the position of importance. The dwarfs of Baragvar look kindly upon your cause, sire. With sufficient persuasion, they would likely join your struggle against the greenskins. Igen, tehát ölájuk lehetnek velünk. Factions are tribes, peoples or nations on the camping map that control settlements and MS armies. Ez szerintem messz akart lenni. Jó. The scabby-eyed tribe of greenskins maintain their hostilities against you from their feeble camps upon the plains. Be sure to watch their movements carefully. Igen, tehát ők valamiért nagyon utálnak engem. Ideig eljutottam. Azok pedig valamiért nagyon biztos csatlakoznának, jó. Faction is destroyed when it controls no more armies or settlements. Jó. The greenskins of the Bloody Spears continue to defile your most sacred monuments. They must be expelled from these mountains with all haste. No dwarf king should tolerate such a presence so close to Everpeak. Az Everpeak az a hegy lehet. Jó. Ez. Jó, tehát felfedeztük a mapet. Vengeance must be the answer. The Bloody Spears cannot be allowed to regroup after their defeat. Press forward and maintain the offensive. Jó. Press forward. Armies are used to attack and defend settlements and fight enemy armies. Hát passz meg, kurra nem tudtam. An army is always led by a lord. An army can be selected by left clicking on it. Ja, left click. Igen, itt mutatja, hogy meddig tud move-olni. És valószínűleg oda kell move-olni. Move the throng. Good. The enemy will no doubt have picked up your movements. They will be frantically barricading their hovels in preparation for your arrival. Hú, ez a akcentus. More of your proud kin stand ready to take up arms against the invaders, my lord. Recruit them, and they will be ready to fight in the battles that are to come. The battles that. Battles to come. Minden, mégis csak mindegy, nem ezt mondta. Na. The additional unit can be recruited into selected army from the recruitment panel, which is opened from the army panel. Aye. Igen, recruitment. És itt van felül a pénzem. Left click unit card on the recruitment panel, blah blah blah. The cost of recruiting each unit is shown on its unit card. This the treasury. Miners. No, ez kell. Több a damage, a armor és kevesebb, a leadership és kevesebb. Milliárdok és mindennek kevesebb, mi a faszért várj meg? Kevesebbe is kerül. Oathbound. The recruits will make first-rate warriors, I'm sure. For now, the throng must remain in place to train them. Ja. Let's also look at improving your infrastructure at home. Igen, te lehet A építkezni solid is. base of operations will repay itself on the battlefields ahead. Settlements contain buildings that provide a variety of benefits. Settlements and buildings are managed from the province overview panel, which appears when a settlement is selected. Igen, egyelőre csak ez egy városom van. Jó. Ezeket, hogyha majd egyszer a Total War-omat... Upgraded training facilities will allow you to better train the Dawi to fight, sire. Igen, ez viszont az új Total War-omban már pontosan ugyanez volt.
pontosan ugyanígy kellett mindent upgrade-elni. Ezt már tudom, hogy itt már sokkal több értelme van, mint a régiben. A régiben csak a pénzt fogyasztotta, és kurva nem adott semmit, az városai úgyis megutáltak céget, bármennyit. Ha nem háborúztál semmit, akkor is megutáltak. A kurvára háborúztál, akkor is megutáltak. Tehát abban a játékban a diplomáciának semmi értelme nem volt, mert az AI mindent elutasított, csak nem adsz neki hülye ajánlatot. Tehát, hogy így... Buildings in the settlement can be both constructed, repaired, and dismantled from the province overview panel. Building's rollout panel is shown when the mouse cursor is placed over the building icon. Igen, building upgrades can be browsed and initiated from a building rollout panel. Ez egy klán barakk. Ezt gondolom most... Excellent. Stout hands will be set to work immediately. Jó, többet nem építek akkor. De You ezeket must ismerem. seek ways to further your methods of war if you are to drive the orc filth from the mountains. Put the finest minds from the guilds to work on improving your practices and knowledge. Technology research. Researching new technologies can bring a variety of military and civic benefits. Only one technology may be researched at a time. Research is undertaken by technology panel. Na, ilyen volt Rómban is, az új Rómban. De a régiben nem. Cause it subsides the way of the guilds, the way of the clans. Recruitment cost ministers, cavalry units, recruitment for thunder units. Jó, egyelőre ezek az alapunitoknak tűnik, úgyhogy ezt kérem. Good. In time, the lore they will gain will surely aid your cause. I know your patience wears thin, my king, but you must temper the need for vengeance with further intelligence of the Groby's actions. There is nothing more to do for now. Igen, van ugye kör, ez ugye körekre bontó stratégiai játék, tehát majd ők fognak támadni, és igen, tehát egy körbe ennyit move-olhatunk, mint amennyit itt látsz. Tehát, hogy ő neki már nincsen movementje. Time of the camping map is advancing turn. Use the blah blah blah. Other factions will get igen. Igen, ők akkor fognak move-olni, tehát ez gyakorlatilag egy European War. Csak nem teljesen. De ha itt is így működik, akkor így se lehet majd unitokat összevonni, ami kurva idegesítő lesz. More greenskins muster in the mountain pass to the east. Attack now, while they remain vulnerable. Igen, ők most elfáradtak, tehát nem tudnak visszavonulni. Igen, és meg kaptunk is objektíveket. Ezeket a szenátustól kapod a Rómásba, itt pedig a faszom tudjátok kitől. Beheld by the enraged case of Grimnir, the bloody spirits have trespassed with impunity all over the Sacred Mountains. Ebből kurva sokat lehet tanulni. Their forces gather to the east and must be defeated in battle before their strength is regained. Defeat an army belonging to the following faction in battle. Bloody Spears. Treasury. Jó, tehát egy armit kell defeatelni, mert nem lesz nehéz. Misdeeds committed against your kind are recorded in the venerable book of grudges, the Damas Kron. Once documented, no transgression should remain unpunished, my king. Our faction keep a list of grudges against enemies that have wronged them. These can be seen in the book of grudges. Learn more about grudges here. Melyik a book of grudges? Ez lenne az. Ez az. Ja, itt ezek a mission bookok, jó? Csak elég nehezen mondják el ez a mission. Most ezt így bezárom, jó? Onward! Battle is upon us. Study your options carefully. The enemy are close. Blood will be spilled. Igen, ezeket tudom, tehát le lehet szimulálni a betört, amit nem érdemes, mert olyan betört is el tudsz veszteni, meg kurvára nem lehet elveszteni angyalul. Vissza tudsz vonulni, illetve tudsz ugye fightolni magadtól, nyilván nem kérdés, hogy melyiket választjuk. Ezek még a régi Rómában is így voltak. Jó, először meg voltam ilyet a játéktól, hogy nagyon bonyolult lesz, és nagyon nehéz megszokni, az unitok full ugyanazok, és ha jól látom, nincs annyi fajta unit, de majd ha fejlődünk, akkor majd gondolom lesz. Nem csak 4 fajta lesz, gondolom. És ebből is csak 2. Your soldiers are ready to deploy for Sokkal battle, inkább my strategy-ről lord. szól. They await your orders. Dwarf warriors! Igen, tehát most ugye fel tudom állítani a... Ők itt milyen fasz keresni? Pickaxe Infantry. Tehát a minerök Pickaxe Infantry. Jó, these are Dwarf Warriors.
Jó, start battle. Your ranged weapons may prove decisive in the coming battle, Commander. Bring them to bear against the enemy from afar, but be sure to protect them as well. Artillery units such as cannons and catapults can fire projectiles at the enemy over long distances. They are most useful against ranged infantry, formation monsters and enemy fortifications. Igen, és hogyha berakod rájuk a fire módot, akkor nem fognak olyan pontosan lőni. Jó, és hogy tudok felvonulni itt is kontrollal? Nem így szeretnék. Most itt várjak. Ja, megnézzük, hogy fel tudunk-e vonulni kontrollával. Ja, így felvonulunk, de most ezt nem biztos, hogy kéne. Úgyhogy inkább hold. No. Miners never do that. Just bring them here. Jó, ide csaljuk őket, és aztán teljes erőből rájuk támadunk. Your troops come under fire, Commander. Have them find cover or eliminate the source. Többen vagyunk, tehát ez most így jó is van. Jó, ez bejött megint. Ennyi. A Lordot itt hagyjuk, nem vagyunk hülyék, hogy beküldjük. Most már beküldhetjük. Jó, ezt kurva jól csináltuk. Az a gond, hogy őt meg kéne ölni ott. Hát ő kurva erős. Ja, itt nem olyanok a lordok, mint a izében a Rómában voltak, jó? Ó, bassz meg. Ja, most ott megfutamodik, akkor most kéne megölni. És hogyha megrohan, mindenki rájuk kontrolla. Pedig álljatok le, miatt eltaláljátok a... Ezeket mindig nagyon adtam, ezeket a játékokat, kurva jó. Jó, a líderük elmenekül. De nem itt a líderük. Védjétek már meg azt a kurva lídert! Ja, fasz. Ja, csak az árcsörök vannak bejönni. Ha a lídert megőrizek, akkor az a legjobb. Nem tud elmenekülni. Hogy ez lehet, hogy scriptel van és nem lehet megölni. Bár kétlem. Így már rég meg kéne adnia. Ja, scriptel van. Jó, azt direkt van. Top. Azon tényleg a szétoszódnak és nem... Your exertions dull their ability to fight. Give them time to rest, even amidst the thickest of battles. Igen, ott alul játszottam rájuk. Most ők kifáradtak. End battle. Nem, ott most endeltem, de annak sok értelme nem lesz, már fél armiuk elmenekül. Beleértve a Warlordot is. Én meg kurva sok embert vesztettem és nem ezért. Most már tök mindegy, hogy pihennek-e vagy nem. És vége van a battle. Ilyenkor föl lehet rakni a sebességet is, ha jól tudom. Ezt kéne elérni. Jó. Skip-te van.
Ezt kéne coverni. Na. Itt egyébként ezt mindig, ugye az itt a magyarosításban volt itt mindig gond. Itt a mi rosszainkat mutatja, és a remaininget, igen. Mindig azt mondtad, hogy áldozatok, és akkor itt nem arra kellett gondolni, hanem arra, hogy mennyit öltél meg te. Az elején ezt mindig elbasztam a Total War Rome-ba. Ez magyarosítás már volt. Victory is yours, my lord. Hát ezt But nem what lehet majd about fel. the fate of those captured in battle? It can be beneficial to hold them, but sometimes leniency or brutality can be worth more. Post Battle Options. Tehát Execute Captives, az Leadership plusz 4, vagy Release Captive, Casualty Replenishment Rate mínusz 5, és kapunk érte pénzt. És itt aztán 348 a Treasury-be kurva nem megy semmire. Your army will gain the following effects. Executed captives. These brave Tamir celebrating after another wrong. Release captives. The throne looks like at home with feast and stories were over. Jó, választjuk kivégzést. De melyiket választottad? Kész is van. Those that serve your cause gain experience over time, my lord. Be sure to guide their development to your advantage. Wrong gains. Champion. Recent events that prove successful for your champion rank. You are part of the top 10,000 players of the Rainbow Six Siege community. You have reached champion rank. Congratulations. Thanks. Yeah. Be sure to guide your developments. Characters such as lords and heroes increase in rank and gain skill points over time as they perform actions and camp on the camping map. Skill points can be spent unlocking new skills for them. Your character has gained skill points to spend. Learn more about character skills here. The Groby maintain one of their slum camps beneath the pillars of Grumni, a sin that cannot remain in the Damaskron any longer. The pillars must be returned to dwarfen hands. Follower gains. Igen. It is time! Recruit units. Mert tudok itt recruitolni. Yes! Már vagyunk fel egyet. Ja, ez egy rándba telik, akkor nem kell kösz. Jó. Hol van a skill? Diplomacy, Fiction Summary, Treasury, Technology, Objectives, and One rug! Lords. Hol tudom felrakni rá a skills? Skill point breakdown. Véletlen felraktam rá egy armor plusz 6-ot. Jó. Ez 2 randig fog gondolom menni. Vagy van még 2 pontom? Nem. Ez jó lesz, elég összetett a játék. The city has been Siege-elni. reached, and your warriors are prepared for battle, mighty lord. Itt van a kiéheztetés Study your option. options, nevertheless. Encircling the enemy and starving them out may be the wisest course of action. Igen, ezt mondtam, kiéheztetés. Engagement options such as weather attacker. Igen. And cycles from the settlement away the enemy. Igen. Break siege. Auto resolve. Jó, maradjunk. Ready access! Most gondolom ez az objektívem is. Igen, capture and occupy the following settlements. Jó, van leszarom. Overview. És milyen is? Mondom, attack. Destroy them! Drang! Jó, van leszarom, attackoljunk. Lehet, hogy nem véletlenül mondta a game, hogy a wisest options, azt talán az lenne, hogy... Battle of the Pillars of Grungni. Nagyon szép megvillen egy Siege ebbe a játékban. A Siege-ek mindig kurva nehezek voltak Total War Rome-ban. Ahogy ez nem Siege, akkor ez így itt vadsz. Ez itt mi? Reinforcing Army. Bloody Spears. Minus! Confident és Fresh. Na,
weapons, just like me. Ide álljunk fel. Enemy reinforcements are approaching. Attack with caution, Commander. Appears reinforcements reinforcing armies appear on the edge of the battlefield during the fighting. A régi Rómban úgy volt, hogy a reinforcementeket, vagy hát az unitok fajtáját csak egy bizonyos távolságra látod, de ráközelítettél rájuk, akkor látod, hogy milyenek valójában. Csak a kiírás nem láttad. Aha, ez a szétdefeatelt valami. Ezt nem is írtak. Így már nehezebb lesz a siege. Bár mondjuk championoknak nem az. Goblins. Na. Goblin köcsögök. Nem lehet itt időgyorsítani? Miért nincs időgyorsítás? Rohadjatok meg. Ezt nem raktátok bele? For Bassex! The enemy attack your flank, Commander. Drive them off. No. You should let read there. The enemy general is slain, my lord, cursing your name with his dying breath. Jó, meg is halsz. Látjátok, ilyen gyorsan megöl a general. Na, ennyi open a screen ide. Tudom, hogy nem vagy oda a story game-ekért. Ez nem is feltétlenül egy story game. Én akkor keverit szoktam használni, hogy hátba charge-oljam őket. Azért a reinforcementekre vigyázni kell. Ezért kéne gyorsan kidefeatelni őket még mielőtt. Ha egyik filiál, az azt jelenti, hogy a többit is magával rántja, igen, ez a régi Rómban is így volt. És ilyenkor nem szabad őket üldözni, mert őket geci erősek lesznek. Ti pedig minél gyorsabban jöhetek ide-vissza, mert különben ott szopni fogtok. Run! No way, you can't run! No! They're dying. Jó, most használnunk kell összes Total Venom skillemet, mert egy vesztéssel álló betege vagyok. Ezeket nem fognak kitartani, ameddig nem jön meg a reinforcement. De ne, hova faszomba futtok? Come back. Öljétek már meg őket, kérlek. Jó. Nice. Most nincs időnk küldözni őket, come on. Into the battle, guys. Charge them. Ah, they won't be able to hold there. Retreat. Elég sokat megöltek közülük. Ez nice volt. No. Figyelnem kellett volna. Az árcsőket elkapták. Faszom. It's very strategic. Yeah, it is. Your craven warriors run from the battle, my lord. Round them up and send them back to the fight. Nem, ők ranoljanak. Ez most itt meg kell őket... Ez itt gond lesz, az árcsőjémet megint elérik. Nincsen védelmük. És itt pedig ezeket is szarráülik. Ezek balliszták, ezek nem tudják magukat megvédeni. 5-en vannak, és összes ballisztámat szarrá fogják ölni. És kurva lesz. Units within the battlefield may rally and begin responding unless again. Once they have retreated to a safe distance. Persze, ezt tudom. Melyik army retreat-el? Ez. Igen.
Battle van itt. Szóval ti, amint ezeket megdefeatelitek. Withdraw. Withdraw there, withdraw. Jó, gyorsan. Help. Most még nem azért withdrawolnak, hanem azért, mert én mondtam nekik. És hogy hol withdrawoljanak, az itt van. Ja. Ezek meneküljenek és elvesztették az összes balisztájukat. Ez túl nagy veszteség. És most megint 5 felől támadnak minket, és egy helyen van az egész army. Ezt a csávót kéne megölni. Szóval nekik már sehol nincsen army. Az archerök is lúzolnak. Teljesen egyben van az army. Látjátok, ez a gond, hogy ott is vannak ennek az army résznek egységei. Az mondta, hogy nekik annyira kevés HP-jük van, hogy amint ide jönnek, egyből figyelnek. De arra jók, hogy a morálomat megtörjék. Jó, most az egészen nemi force-ot ránol. Igen, Victory. Jó, hát nekem meg elveszett az egész ballista, katapult, vagy milyen faszom. Nem tudok már siege-elni. Nincsen 4-szeres idő. Itt ránol a... Itt. Ráadásul cavalry nélkül eséllyel nincs elérni őket. Nem is értem, miért nincs ebben a játékban cavalry. Alapból adva. És oda nem tudok menni azokhoz a unitokhoz, hogy megnézem őket. De nem, csak a unitont kell maradnom kamerának. Nem lehet őket elmozdítani, mert unit kamera van berakva. Controller. Jó, innen már igazából tök mindegy, úgy sérülünk őt. Na. End battle. Mi 293 embert vesztettünk. Még ők 505-öt. A legjobb az volt, hogy régen kiírta, hogy... Tehát, hogy te mennyit öltél. És le lehetett itt egy ilyen pontos battle menüt, ahol minden unitra lebontva leírta, hogy ki mennyit ölt. Ez volt a legjobb dolog a Rómban. Ez kurva jó dolog volt, hogy ezt összesítette. Na, addig van időnk, ameddig apám megjön. Kérdés, ez mikor jön meg? Close victory, hát ez close-tól azért távol volt még mindig. 806 embert vesztettetek, mi 497-et. Vagy na, 239-et. 341 enemit capture-öltünk. At last, the defenses have fallen, my lord. The fate of those that remain is yours to determine. The number of options are available to the victor after capture of the settlement. These are presented on the post-battle. Igen. Tehát a legjobb az volt Total War Rome 1-ben, csak kiirtottad a lakosságot, mert akkor nem lázadtak föl. A rész az nem tudom mi. All buildings are destroyed and the settlement is torched. Milyen faszért csinálnám ezt? Csak akkor csinálom, hogyha valakit le akarok rombolni. Province instability. Sack. You don't occupy the settlement, but instead steal wealth and damage the buildings. Nem, én occupy-olni szeretnék. Loot and occupy. Occupy. You peacefully occupy the settlement and captives are released. Hát most 300 ilyen nem éri meg feláldozni a province instability-t. A conquest penalty-t, úgyhogy occupy simán. Az volt a feladat, hogy occupy-oljon még. Banner Gates. Legendary Lords. Your Dawi have been put to work fixing up the captured city, sir. Yet there are many grudges still to settle. Perfidious manlings and bloodthirsty vampires threaten your kind in the north, and your mountain will never be safe while a single greenskin draws breath. To war! Each player faction has its own victory conditions, which if achieved will win the game. Victory conditions can be viewed on the objectives panel. Learn more about victory conditions here. Tudom, lehet hegemonit is. Capture objective issued. Occupy, loot, lease or sack. 3 different settlements. Cross. Anchor has fallen into this line, assaulted by fell enemies above.
and below the ground, but no more ever be cast thither. The High King demands that Dwarf realm be brought back to his former glory. Let the task begin in earnest. That's három. Gyrocopter scouts report of a greenskin migration heading northwards. Spies say they intend to meet up and swell the mobs of the dread orc warlord who travels towards the Badlands. Whatever they are up to, they must be stopped. Summon the throng. Tronk? Mi a faszom az a tronk? Azt lefordíthatnám nekem. Most ebből kaptam enemy forces. The details. Win the following battle. Ambush the Thunderling Falls. Be held in make haste for any concentration of growing spells. És oda a friend client. Ja, tehát meg kell őket ambusholni. You cannot current teleports. Nem szeretnék teleportolni. Your army has marched all it can, my lord. They must They rest. must rest. I'm a hero may be selected by the king. Blah, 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 blah. If the destination is further than the army can move in. Ja. Magyarul most meg kell rendelni a turnot. Tudunk ide építeni. Tudunk ide építeni egy military recruitmentet. Kell választani, miért szeretnénk. Miners, the Dwarf Warriors, vagy Miners Blasting Charges, Create Weapons. Legyen Create Weaponjük, hát persze. Akkor Create Weaponnel legyetek. De nem, mert be kell Siege Workshop! Egyből siege-ezünk egyet. Na, és ide mit tudunk építeni? Nem lehet feljebb fejleszteni semmit. Military Recruitment. Ezt tudunk ide rakni egy Military Support. Watch Room cannot build, you must upgrade your main settlement. És tudunk ide építeni egy Valleyfield. Ezek ugye majd adni fogják a goods-okat. Ez például növeli az income-ot. Jó. Ezt meg is építhetjük ide. Jó, ezt nagyon adni fogom ezt a játékot, higgyétek el. Ez maxos, nem. Az már támhot kéne fejleszteni. Igen, most elvileg van egy skill pointunk a karakterre. Skill points. Inspiring presence, character leadership effect plusz 5, camping movement reach plusz 10, az is elég jó, azok mind jók. Charge bonus plusz 2, jó, ez kell, bocs. Legközelebb majd engedlek titeket választani. Téged ugyanézve. Jó. Egyébként arra vigyázni kellett, hogy a régiben itt a Windows. Honnan tudja, hogy Windows használok? Használtok Linuxot is, meg mit tudom én, Mac-et is. Arra vigyázni kellett, hogy régen akkor szívelt, hogyha leizéltem egy kört. Akkor szívelt. Erre vigyázni kell. Assistance is available should you need it, my lord. You may rely upon it. In-game help is available by pressing the help pages button in the mouse. Tehát mindig fasságokat fognak mondani, tehát nem fogom megnyomni. As you know all too well, the power of the Dawi has reverberated through these mountains for millennia. Harness that strength, and you will have all you need to restore the Kara's Anchor to its former glory. Harness-ot földarabolni, nem? Igen, itt meg majd a 3-as szintit. Igen, azt mutatja, milyen troopokat. Garrison details. Ennyi armén van itt. Recruit Lords. Ez pont úgy működik, mint a másikban. Recruit Units. Ja, ők még itt replenish-ölődnek, nem biztos, hogy meg kéne attakolni. És nincs más választásom. Lehet, hogy itt kéne adni egy-két embert. Control-A. Ha kimegyek, akkor mi lesz a city? Most húzolnak. Tehát visszaküldjük azt, aki replenishelni fog téged ide. Nem a Control-as troopot. Nope. Not in my name.
Retake the realms. Na most elvileg csak Ready? téged szeretnék egyedül visszaküldeni. Forwards. De The High what the King hell? acts. Nem lehet elküldeni? Nem. Akkor rekrutunk egyet. Nem, ez se lehet. Send me to vengeance. Recruit units. De bazd meg, nem, meg It akarok... is Itt time. akarok tartani egy helyőrséget. Throne bearers. Let's march. Tízban még az nem ez. Harness is Candyvel. De akkor mi volt az a földarabból? Múltkor beírtad Siege-ben. Igen, és miért nem tudom egyedül őt elküldeni? Iném. Crashtober. A kurva anyád. Kurva anyád, Patrick. Retake the realms. Nem, együtt mozog. Nem is értem, miért mozog együtt. Nagyon furcsa. Jó, mert itt erre rákeresek, hogy Total War Warhammer. Elvileg ettől még marad nektek a game. Total War Warhammer. Have to play, have to use chariots. To move unit. Nem lehet itt külön transferelni, ez tök nagy fasság. So I have started playing Warhammer and I noticed that I can't move troops without their lord. I mean, I can't make them switch armies or form their own. Is there a way to do it? You are correct. That units need to be in army led by some sort of lord general. What you can do to transfer the units is between armies is order one army to run into the second army. This will give you a little pop-up window where you can select which units you wish to transfer between the two armies. Hát ez egy hatalmas fasság, és sose értettem. The High King acts. Jó. Tehát most azért esek itt a public és fel fognak lázadni, és nem tudok mit csinálni. Mert azt rekrutolnom kell egy lordot. Úgyhogy rekrutoljunk egy lordot. Finbird, Rakebirds. Jó, céget. Your total army and keep is estimated to increase. Ja, jó, hát akkor nyilván nem a 258-al increase-eli. Van, ez is kengyelje, azt vágom, de izét. Azt bevesszük, miért nem? Manski, Squihome, vagy milyen fasznak hívják. Ezt bevesszük, mert why not? Mennyi most jelenleg a izé? Texas Trade Total Army Upkeep. Majdnem annyi az Army Upkeep-en, mint amennyi a trade-en. Ennyi unit van a... The grumblings of dwarfs never cease. Some that remain in Karazakarak have the nerve to make trouble in your absence, my king. Take steps to reassert control over your mountain. Public order in provinces matter of population, happiness, or repression, and must be kept in check to prevent the province degenerating into revolts. Maintenance distant. Oh. Technology research. Vagy tudok public orders? Public order in province matter of population, happiness, or and must be kept in check to prevent the province degenerating into revolts. Igen, ezt értem, de hogy... Igen, ez a public order, tehát hogy ők most nagyon szarul vannak velem. És ez azért van, mert kurva sok az adó.
Igen, ezt meg is értem. 24%-os adót én sem fizetnék. Igen, itt most hogy a faszba veszem le az adót? Recruit Hero, Recruit Lord, Winning Browser, Correction Details, rég bele lehetett. Tax Province. Jó, hogy már is a Public Order. De nem lehet érte, hogy csak kicsit taxolgatod meg a provincot? Ja, hát akkor nem taxolgatjuk meg a provincot, hát ennyire. De most akkor innen leszedem a taxot. Akkor onnan is leszedődik. What the hell, man? Jó, mindegy, megépítünk még valamit, és akkor boldogak lesznek. És akkor talán kiegyenlítődik nullára. Demolish Buildings, nem biztos, hogy boldogok lesznek, semmit nem tudok építeni. De lehet, hogy leszedem a taxot. És itt növeljük a Public Order, de ezzel itt is leszedődik, tehát hogy ez így. Why? Why, man? Oké, okay, tehát mit kell csinálnunk? The Groby Pacification Good. Maintain at least 10 public order in the following provinces. Nem, ez a public order lesz, az csak ez hogy a faszban van ki? Ezt nem láttad? Grenade-re. A taxot visszaadjuk. Public order kell. Public order, corruption. Nem, nincsen nálam Orbán Viktor, nem lesz corruption. Growth. How the fuck am I supposed to do that, man, without any kind of tutorial? Objectives. Ja, hogy a maintain... bazd meg. Kicsit gondolkodnom kéne. A maintain at least 10 public order, az azt jelenti, hogy növelni kell. Jó, taskot leszedjük. Vagy taxis. Jó, tök mindegy, ezt bevesszük, mert most ez van kedvem. No equipment available. Siege vehicles are only available when attacking walled settlements. Ja, most ezt leszimulálom, akkor gondolom megint fasságot fogsz beadni. Nem szimuláljuk a betelt. Na, eddig hogy jön be a Game Grenadier? IDK. Az ilyen gémeknél sosem vagy annyira aktív, mint voltál. Nem tudom, ezeket is élvezed el, vagy bármi. Csak a Siege-et. Néha kell egy kis más, és én is néha belevonok a Siege-be, de kurvára. Jó, start battle. Your troops will fire at will without orders to the contrary, Commander. Have them conserve their ammunition, if you so wish. Fire at will. Fire at will is unit ability, és ebben messze units. Nem fire meg at will. Igen, units egyből fire amikor... Melyik a fire at will? Visszajönnek azok az ő. Régi toggle skill is volt. Igen, ezt be is kell toggololni. És csak ezekre érvényes. Jó, és now stop. Let's go, guys. Let's do this. No, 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 no. I'm not gonna be surrounded by monsters. Love on grenades. Exposed to flank, ja, látom. Ez a bajom. Ti hogy a faszba haltok itt? Jaj, ti alapból lógon voltatok a HP-ból, jó. Ilyenkor szoktam felrakni az időt. Ja, itt lehet időt állítani. Forward.
És úgy fejlett film. De hol a faszba választom ki a Fire at Wheels? Your lord is under attack. Losing currently. No. We are not losing anything, man. Ezek ki tudtak fogyni az ammo-ból a időben. Warban. Tehát, hogy itt a limited ammo. Még a Fire at Wheel, bazd meg. Annyi megfutamodott a fél. Seregük, ez már magával rontja az együtt is. Szóval kontroll, ja nem, ezek még üldözhetők. Az utolsó sereg megmaradt. Ezért kéne cavalry, mert ilyenkor szoktam most lenni cavalry-vel. Elcharge-olom a saját cavalry, de nem cavalry, get more romban. I need to learn this first. Szóval romban el szoktam charge-olni az enemy cavalry-t, és szokott lenni a taktikám, aztán bemegyek a infantry battle-ben, és cavalry-ből hátba charge-olok. Ezt a Battle of Kelly-nél alkalmaztam először romban, 6 évesen. Ez a legjobb létező strategy romban. Amit látjátok, ők csak a fél életüket vesztették el, de már is megtámadnak is ilyenkor. Nem tudnak fightolni, de mivel nincsen cavalry, ők ugyanolyan gyorsan futnak, mint az én egységeim. That's how am I supposed to get them? That's impossible. Jó, egy utolsó kört játszunk még. Ők 347 embert húzoltak, és így is kurva sok emberük maradt, amit látod. És hiába üldöztem volna őket, ugyanolyan gyorsan futtak, mint én. Tehát nincs is hiány. Ezt mondjuk azért kipatchelték volna igazán. Ez a Rómban nem így volt. Decisive victory. Itt is amúgy többen voltak. Sokkal. Megint. Mondjuk nekem olyan unitjaim vannak, mint Rómban. Kevesebben vannak, de elitebbek. Nézd meg nekik. 6 egységünk volt, és nekem meg 14, és mégis kevesebben voltam számokban. Occupy. Province instability. Public order penalty. Biztos. Jó, occupy. We have attained complete control of the province. It is now possible to issue commandment across the lands. Ők megint lúzolnak. Pedig most már taxot csak kapnak. Ti mi a faszért lúzoltok? Conquest, next turn only. Ja, jó. Provincial instability van per turn. Tehát most még nem is fizettek, bazd meg kibaszott adót, szerintem örüljetek. Onward! Good! Grimnir's axe thirsts. Nem tudok semmit se fejleszteni. Cannot build, you must build your main settlement chain building first. De melyik a main settlement chain? Mondom, az globalni akar a settlementnek, hogy... Itt látható, hogy Armory. Inkább generated 200. Itt is a pénzre megyünk, minden a pénzre megyünk. City. Ezt nem megadhakkal, így több. Send me to Jött, és egy kicsit replenisheljünk. Most megint kaptál skillt? Aha. Hard to hit. Melee defense plusz 2. Hit point plusz 3. Gun strength plusz 3. Mondjuk ezt tetszik. Ez mondjuk elég jó az a skill point trans. Nem? Mondom tetszik. ready.
Na most csak ebbe a izébe kapunk. Commandments may be issued over territory you rule, my lord. Make the effort to rouse the populace, so that they may better serve your A ends. commandment may be issued to faction in province. It controls completely. Commandments provide powerful bonuses and may be used for province info panel. Igen. Igen, ezt itt így látom is. Csak hogyha megadóztatom őket, akkor mínusz 10-et vesztek, tehát ez nem biztos, hogy jó ötlet. Leadership plus 5 for Dwarf Infantry Units. Mediatex plus 5 for Dwarf and Miners Units. Ezt tetszik. Egyszerre többet is lehet, nem csak egyet. You may still use a commandment from one of your province capitals. The Silver Road. Throne bearers, let's march! Commandment. Milyen faszom az a commandment, bazd? Silver Road. Commandments. Milyen commandmentet akarsz, bazd meg? De commandment az valamint, hogy erre gondol, hogy armorit építsek 4000-ért? De as you must upgrade your main settlement first. Amit még mindig nem jöttem rá, hogy upgrade-rek támolt. Nem tudok államot upgrade-elni. Commandmentre még mindig nem jöttem rá. Commandment from Janus, milyen? De milyen commandment, basz meg? Ezt te vágod, Grenade-vel? Mire gondol itt? A commandment ez nem a parancs. Milyen parancsot adja ki, bazd meg? The Silver Road. Yeah, I see. Nem akarok commandmentet kiadni, ennyi. Ready. Sértem kurva a játékot, milyen commandmentről van szó? Jó, nem taxolok meg senkit. No idea, probably around the parancs because of command. Hát, ezt is nagyon köszöntem tőled. Jó, most végre gróbol. Greenskins, a barbarous race of savage killers. They think of nothing except violence. Keep your weapons close at hand in any dealings with them. Orcs and goblins hand together on the camping map and are collectively referred as greenskins. Greenskins live for nothing but violence and can be initiated into near unstoppable if sufficiently roused. Oké, tehát ezt most megtudtunk egy ilyen greenskin. Tehát magyarul rasszisták vagyunk, ezért a greenskineket kiöljük, és ilyen kurva nagy mapen van. És ez itt még mindig a map. Itt már a felfedezetlen map. Mondom, a mi célunk ez az, hogy ezeket a fosokat kiöltsük, mert rasszisták vagyunk. Igen, itt gondolom a zöld jelölt az mind a green skin. Igen. És itt majd ambusolni kell őket. De egyelőre ez nem jó ötlet. What? The High King acts. Semmit nem tudunk upgrade-elni. Ja, ezt kell upgrade-elni, igen, settlementet, jó. Most már tudjuk, eddig nem tudtuk. Itt is tudjuk a settlementet? Semmit, nem tudjuk. És itt... Így se tudjuk. Settlementet upgrade-elni. Jó, most nincsenek megadóztatva, úgyhogy jelenleg megy fölfelé a pénzük, így is kapok eleget. És jelenleg ez a maintain at least 10 public order in following province. This is the Silver Road. De egyszerre 10 public. Jó, ezt utolsó roundot lejátszuk. Igazából itt meg kéne őket ambusolni. Csak itt még ő nekik megvárnám a replenishmentjüket mondjuk. Meg még kicsit még várnék. Egy kört.
értem, hogy milyen faszra gondol. Public order. Public order is stabilizing. Jó. Commandment. Nincs itt semmilyen commandmented. Mindig nem jöttem rá, mire gondol. It is time! Szíválunk egy kört. Ukrajn is előbb a trúpjaim, és kapjam a izit. Maintained. Jó. Egy kurva sok trúpom Ripley is elődne, de ezt már nem várjuk meg. És szerintem rekrutolunk is egy unitot. Legyen egy. Minorra még mindig nem tudtam ellenni a faszomat csinál. Quarrels és Courage Thronement. Belőlük van már 4. Ez inkább Quarrels kellene. Global Local. Ja, ezek a local armik. The runes are cast! Tehát, hogy globalból akarok rekrutolni, vagy localba. Ez igazából tök mindegy, mert ugyanaz az army érhető el mindkét helyen. És ugyanazon az nem ugyanazon, így sokkal többbe kerül. Ja. I agree! Ráadásul egy roundba is kerül, úgyhogy nem. Jó, menjünk. Send me to vengeance! Ez most felupgrade-ez a City, nem? Ja, igen, most itt érdekes mód, mert itt Pillars of... Igen, ez egy másik. Kanaz a karak. És már... Tehát egy... Ja, értem, hogy 3 település tartozik hozzá. Értem. Tehát hozzá is 3 település tartozik, stb. Mit XD-zel? Mit rögsz, köcsög? Semmi kommandom, amit kiadhassak. Mit XD-zel, köcsög? Ezért ráugrozok. Hogy... Highlighting commandom. Your war efforts would be strengthened by the raising of a new army. Appoint another command, and you can open a second front against your foes. Igen, New Commanderrel újabb frontot tudok kialakítani, és újabb pénzbe kerülne. Entire new armies may be raised from the recruit north panel. Igen, ezt tudjuk, ezt még angol ismerős. Lord. Layer King. Ezt a csávót kell rekrutálni. Time for a reckoning! A new army has been raised under the command of your appointed lord. It only remains for you to issue them orders, sire. Jó, neki kéne majd. As the High King commands. Egy 2 roundba kerül egy minor, hát 2 minor és 2. És mennyibe fog nekem kerülni? Még nincsenek adóztatva. I said XD a long time ago, now it's whatever. Mind röhögtél azon, hogy... Throne bearers! Let's march! Jó, srácok, 57 van. Gyors leviszem az utolsó kört. Yes. Amúgy ezt nem tudom miért ide rézeltem, ezt ide kellett volna. The axe thirsts for war. Jó, szerintem ez itt megépült, ha jól tudom. Nem épült meg es. Jó, akkor igazából semmi nem fejlődött, semmi nem történt. Ez itt készre lett. Ez is tetszik. Jó, szerintem leizőjük az utolsó Summon kört. me if you dare! És aztán befejezzük. Aha, amit láthatok, ő már itt megy ellenünk warba. Tehát ő lenne majd. Consider varying your tactics when maneuvering in the face of the enemy, my lord. Placing an ambush or setting a defensive camp may bring about victory where a straight engagement would fail. I'm just gonna defend the moment behavior and abilities to adapt to things. Recruitment, ambushing and raiding. Implement behavior, special analysis.
Jó. Na, most be kell fejeznem, mert nem sokára megjött apám. Ja, most azt fogom csinálni, hogy most elmegyek European Warozni, és fölvásárolok egy gírt 800 medálért, ami ad nekem plusz 24 darab cavalryt, és aztán fogom és fölenchantolom, amennyire csak tudom, úgyis van 30 darab ilyen enchantolós fosom. És ezt rárakom a fédre, a második pedig, hogy megveszek 800 medálért egy infantriból ugyanilyet, és azt is fölenchantolom a kurva életbe. És fú, olyan kurva jó leszek, exit én, mert szerintem egyet széveljünk előtt. Igen, ez az autó szép egyet. Cloudba szép. Menjünk egyes lokölbe. Az legyen a neve, hanem az, hogy első stream. I don't think you can enchant them. I must be able to enchant them. És elszéveljük ezt Cloudba inkább. Nem Street. Jó. Exit to Windows. Jó. If you quit now, you will lose all unsaved progress. Hát, most befagyott a quitnél. Úgyhogy addig kilépünk Streamlabs-ba. Remélhetőleg minden minden jó volt. Nem tudom, hogy... De mindegy, ez egyetlen VM szerintem, hogy megcsináljam azt a missiont. Úgyhogy ja, kösz szépen, hogy ezt is megnézted, meg hát hogy mindent. És hogyha akarod, akkor igazából holnap nem folytatjuk, az kurvára biztos. Holnap szígyezünk. És igazából az a mai nap is jó volt szígyben, mert igazából nem nyertem semmit, de nem veszettem semmit se. Hétvégén pedig konzolon leszek, ahol most folytatjuk a Immortals Phoenix Risingot, tehát hogy így. Ja. Úgyhogy tök jó. Igen, és ez így gyorsát kell írnom, hogy ez itt a follow-nál change. What the fuck just happened, man? Ending screen és social médiába ezt át kell állítanom, hogy ez itt... Mert ezt mindjárt megtudjuk a streamben. Ám ez marad a social media 3, csak nem fütyimre már a nevem, hanem... Miért nem tudom átállítani, bassz meg? Oh. Jó, mindegy, ezt már megcsinálom másik. Ne, izé top player legyen. Vagy ne fütyimre legyen, hanem top player, hát éljük ezt is. Na jó van, srácok. Úgyhogy köszönöm.